mivel tanultam tőle, mert nekem is tetszett. Jobb ez, mint a gyümölcs rizs, de úgy jó csak, hogyha elég friss. Mivel több apa, több piri, lusti és tréfi, minden nap reggel csak is ezt kéri. Pirik is eldál, nem sok mivel kell, de írja le, akit nem érdekel. A alapanyagok listája ennyi, jól tessék figyelni. Nem kell, hogy kérlek, hogy törpöket érlek, nem eszik közzé, hupikék, törpikék. A cirmi, cirmi! A csícsónak